15 napi rendi pontot tárgyaltak rendkívüli közgyűlés keretében a szekszárdi önkormányzati képviselők. Ezek között szerepelt a szociális tűzifa kérdése is. Nincs könnyű helyzetben a város, egy köbméter ilyen alapanyag ugyanis idén már 32 000 forintra drágult méterben vágva. Hasogatva viszont több mint 100 000-et kér érte az állami erdészet. Ezért nem kizárt, hogy az önkormányzat megveszi a fát, és inkább megbízott vállalkozóval dolgoztatja azt fel. Erről szeptember végén döntenek a képviselők. Mindenképpen elkövetünk mindent annak érdekében, hogy kellő időben és megfelelő mennyiségben és minőségben jusson el a tűzifa a rászorulóknak. Ebbe beletesszük ezeket a járulékot. Az idősek karácsonyi csomagosztásának sok éves hagyománya van már Szekszárdon. Évről évre egyre többen veszik igénybe ezt a segítséget. Az áremelkedések miatt az eddig 2000 forintos egységárat 2022-ben megduplázza az önkormányzat. Erről is döntöttek a képviselők. Vizsgáljuk a többletköltségeknek a lehetőségét, mert hát egyetértünk vele, meg tudomásul vesszük, és tisztában is vagyunk azzal, hogy a 2000 forint idézőjelben mondva az már nagyon-nagyon elértéktelenedett a jelenlegi inflációs áremelések mellett. Néhány hete mutatták be az angol nyelvi tudományos előadásokat az első Béla gimnázium diákjai stábunknak. A fiatalok egy nemzetközi versenyen képviselhetik hazánkat Stockholmban. A felvételek elkészítése után Zaják Rita polgármesteri tanácsnok 100 000 forintot adott át a fiúknak az útra. Most pedig arról született döntés, hogy további támogatást kapnak. Úgyhogy erre szavazott meg a közgyűlés 150 000 forintot a klíma alapból, ugye a költségvetés tárgyalásakor ez az én módosító javaslatom volt, hogy a klíma alap 1 millió forintban kerül elkülönítésre, és ebből a klíma alapból szavaztunk meg erre most 150 000 forintot. Jó utat és sikeres szereplést kívánunk a fiataloknak. Szekszárdon várhatóan szeptember második felében tartanak ismét közgyűlést.